sziasztok, látszik a mai videóban. Azt fogjuk megcsinálni, hogy melyik állatot, vagy mit kezdenek a legjobban. Kezdjünk vele. Kutya vagy macska, azt hagyom középen. Brokkoli vagy alma, inkább almára megyek. Erre ezt visszahúzom. Nyár. Virágok, vagy ilyen sima a fű. Hát inkább virágok legyenek. Cipő nem hordok magas sarkút, inkább öltözítő. Hegyek vagy város, inkább hegyek legyenek. Motor vagy autó biztonságosabb. És mozi talán, vagy a fülhallgató, most ezt a jobbat én nem találni, de inkább legyen fülhallgatózás. Na, ennyi. Szerintetek jó lett, akkor írjátok le kommentbe. Sziasztok!